Na hát sziasztok, én Luki524 vagyok, és ez itt egy Shadow Fight videó. Itt még nincs semmi különös fegyverem. Elsitaláltam. Mindegy. Jó. Mondjuk ki ellen játszám, nem tudom. Ha valaki megírja kommentbe, hogy mi legyen a következő videóm, akkor biztos, hogy azt fogom csinálni. Abból fogok. Most nézzük ki jár. Valószínűleg ő, de meglátjuk. Basszi. Wow, fejbe van, de még hogy headshot. Baszta, még egy headshot. Wow, ezek keményen nyomnak. És igen, megnyertem, király ez az. Ezt is megnyerem, akkor az egészet, és kapok aranyat. Ó, igen. Nem, ugye ezekben én nagyon jó vagyok, még ugranak. Sarokba szorítanak. Hoppá. És igen, ez is megvan, sikerült, ez az. Ok. Betöltés, rendben, nem érdekes. Nem is akarok írni az üzenőfalra. Shop, igen, 45 aranyam van, nem valami sok, meg nem tudok még csak egy shurikent se venni. Az a kis dobócsillag. Aki nem tudná. Ez valószínűleg jó lesz, 23 energiám van. Szerintem ő fog nyerni. Na, ezt a pályát utálom. Nem mint hogy számítanom róla. Igen, esből töltöm szét. Amúgy aki nem tudja a telefonos applikációt, annak az elején mindig megmutatja a Shadow Fight történetét, amit az a mesélni történetét. Nem tudom miről szól, mert nekem csak gépen játszom. Nem tudom olvasni. Mindegy. Igen, ez az. Nem fog sikerülni. Innen nem vesztetek. Igen, megvan az első kör, most a második. Nem, nyertem, ez az. Na hát ezzel a nyereséggel vége is a videómnak, sziasztok!